Szeretettel köszöntelek a 7. napon. Ma megpihennek a hét tanításaiban, és hálát adok a folyamatért. Ez az első hét a felismerésekről szólt. Már látom a falaimat, érzem a testem jelzéseit, és ma nem akarok megoldani semmit. Egyszerűen megpihenek ebben a tudatosságban. Hálás vagyok magamnak a bátorságért, hogy szembenézek a nehéz érzésekkel. Tudom, hogy van út a belső béke felé, és én már rajta is vagyok. Ma megerősítem, hogy hálás vagyok a fejlődésemért, és bízom a folyamatban, ami feltölt, és elindít a teljes szabadság felé vezető úton. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál. Szeretettel várlak holnap is.